Sziasztok, én Gasper vagyok, és elérkezett egy újabb rész a Baldur's Gate 3 Honor mód végigjátszásunkhoz. Ott folytatjuk, ahol eddig abba hagytuk, vagyis hát ahol múltkor abba hagytuk. Amit még így hozzátennék az elején, ugye beszéltük az előző részben, hogy a márka mi mindig hozzáadunk egy kis háttértörténetet. Egyébként ugye most is itt van velem ő is. Hello, sziasztok! Tehát, hogy mindig hozzáadunk egy kis háttértörténetet a karaktereinknek, és alapvetően valamilyen szinten az befolyásolja a döntést is. Általában, tehát van olyan, amikor már a karakterkészítés előtt megvan ez, és akkor úgy készítjük el a karaktert. Most az utóbbi, a második opció, amikor megvan a karakter, és akkor arra szabjuk rá a kis háttér dolgainkat. Ez úgy fog kinézni, így összeraktuk már nagyjából, hogy nyilván ennek nincsen játékbeli bármilyen hatása, olyan szempontból, hogy nyilván ez nem canon, ez csak a mi kis plusz dolgunk, amit így hozzá szoktunk adni a Baldur's Gate végigjátszásunkhoz. Meg hát ugye nyilván a döntéseket majd ez alapján idézőjelesen befolyásolja, mert hát mi próbálunk kicsit alkalmazkodni a karakterünknek a dolgaihoz, de ugye játék közben ez változhat, hogy milyen lesz a felfogása, stb. Na, az én karakterem ugye egy fél sötét elf. Neki a háttere az, hogy a faterja volt sötét elf, az anyja egy embernő, akit ugye megerőszakolt sajnos ez a sötét elf fickó, és hát a faluban, ahol születtem, meg ahol élt gyerekként, ott eléggé kitagadott személy voltam, meg ezáltal az anyám is. És hát egy vita során, ami kibontakozott a falusiak és édesanyám, a karakterem édesanyja között, valószínűleg sokszor fogom mondani azt, hogy az édesanyám, tehát hogy így első személyben fogok hivatkozni a karakteremre, tehát mint én. A lényeg az, hogy emiatt kitört belőlem a vadmágia, ami bennem volt születésem óta, de hát ugye alapvetően annyira nem tudtunk még akkoriban róla, és ahogy ez kitört belőlem, az egész falut porrá égettem, sajnos ezzel édesanyámat is. Így hát bujdosóvá és menekülté váltam. Sokáig városról városra, meg bujdosva éltem az életem, aztán egy kis vándorcirkuszhoz csatlakoztam, ahol ugye mindenféle kis dolgot megtanultam, például az, hogy hogyan tereljem magamra, vagy éppen magamról el a figyelmet, ugye innen a Minor Illusion, illetve ugye a kibeszélés, tehát hogy ugye a magas karizma miatt, meg miatt, hogy majd próbálok mindig inkább kibeszélni magam a dolgokból a harc helyett, mert hát nyilván most nem a harc lesz az első körben, ami lényeges lesz, bár az is, mert nyilván sokat fogunk harcolni, de az én karakterem szempontjából. És akkor ezt így megtanultam a vándorcirkuszba, de egy idő után ott is előterült belőlem a vadmágia, ezért tovább kellett állnom, és végül egy C-be kötöttem ki, ugye a hátterem is C-tag, az az alap hátterem, ami egy ilyen tolvaj C volt, ilyen mindenféle szerzetekből, tehát ilyen menekültekből, bujdosokból, tolvajokból, meg ilyesmikből álló szervezet. Ide csatlakoztam, itt találtam úgymond otthont. A Mark karakterével, tehát Kelkasszal úgy találkozott Rinellas, hogy ő egy erdei félelf, egy jó kiállású, egyébként nemesi vérvonalból származó erdei félelf, akinek az agyát, vagy hát az eszét elcsavarta egy dró, vagyis hát egy sötét elf nő, aki később el is vette a vagyonukat, miután elvette a vagyonukat, a családjuk nagy tartozásba verte magát, és ezért meg is ölték őket sajnos. Így ő neki szintén ilyen kicsit bujdosós, tolvajos utat kellett bejárnia, ezért megbújt az árnyékokban és elkezdett tolvajlani. Ugye még ő hunter, tehát hogy alapvetően sokat élt az erdőben is, és ott tanulta ki ezt a vadászat, illetve természet dolgokat, de
majd ugye multiklasszolni akarja egy tolvajjal, úgyhogy ezért is alapvetően a tolvajos dolog, meg hát most is már amúgy jók a skillt, meg lopós képességei. És úgy találkoztam vele, hogy éppen egy városban jártam, amikor is ő Kerkász, ugye? Kelkász. Igen, Kelkász. Felírom magamnak, hogy ne felejtsem el. Tehát amikor is Kelkász észrevettem, hogy éppen ki akar zsebelni valakit, egy ilyen jómódú embert. És hát majdnem lebukott, de akkor én megidéztem a kis Minor Illusion-ömet, ami ugye egy macska, a D&D-ben csak ezt idézzük le, és ez oda sereglett egy csomó embert, meg őt is, akit éppen kizsebelt, így elvonta a figyelmét, és nem bukott le. Ezáltal lettünk társak, barátok, és így csatlakoztunk ebbe a C-be, ő is. És hát a Baldur's Gate-be tartottunk, éppen a nagy dobásra készülve, hogy végre felfigyeljenek rám is, meg rá is, újra nevet kapjunk, meg vagyont. A Baldur's Gate-i bankot akartuk kirabolni, amikor is ugye elraboltak minket a Mind Flayer-ök. Tehát ez az alap háttér történetünk, ami majd a játék során nyilván még alakulgat, de tehát innen indul, ezért ilyen, amilyen a karakterünk, ezért lesznek ilyen döntéseink. Alapvetően ez azt jelenti, hogy nem vagyunk rosszak, de egyelőre még nem is vagyunk, tehát az én részemről a Mark karakterje, ugye neki is van egy kis tragikus háttere, úgymond, de hogy az, hogy ő ezt hova sodorta, ez nyilván ő dönti el. Az én részemről ez azt jelenti, hogy alapvetően nincsen semmi utálat bennem, úgy semmilyen faj iránt, vagy emberek iránt. Talán kicsit a drógokat nem kedvelem annyira az apám által és a vérvonalom által. De alapvetően, tehát, hogy emiatt nem vagyunk gonoszak, de jók sem, tehát ilyen semlegesek, de majd így, ahogy a sztori hozza, úgy lesznek a döntések. Tehát próbálunk kicsit semlegesek maradni, de inkább a jó irányba mozogni. Ennyi így első körben, amit tudni kell a sztoriról. Na és akkor most itt vagyunk a Smaragd Ligetben, innen folytatjuk a történetünket, úgyhogy fel is készülhetünk rá. Ugye az előző részben legyőztük a kis goblinokat, akik megtámadták itt a tábort, és akkor most a Smaragd Liget rejtelmeit és feszültségeit fogjuk kibontani. Nyilván felveszünk mindenféle küldetést, amit csak lehet, és akkor elindulunk itt a környéken mindenfelé, hogy a küldetéseket teljesítsük majd. Jó. Azt hiszem egyelőre ennyit akartam így bevezetésképpen. Úgyhogy kezdjünk is be. Szerintem amúgy minden benne. Úgyhogy kezdjünk bele. Hova menjünk először akkor? Na figyelj, azt hiszem úgy fejeztük be alapesetben, nem, hogy a goblint akartad meglátogatni a bőribe. Igen? Úgy emlékszem, hogy úgy fejeztük be. Azt is, igen, hogy azt is meg akarjuk majd látogatni. De hát most nem emlékszem pontosan, de a lényeg az, hogy szerintem fel kéne venni így sorba a küldetéseket. Ugye Zevlor azt mondta, hogy a tiflingeket ki akarják innen űzni. Egy ilyen védelmi druida varázslattal próbálkoznak most az éppen a liget druidái, mert hogy ugye ez az ő kis ligetük, és a tiflingek itt csak vendégek. Úgyhogy nem tudom, menjünk akkor egyből a börtönhöz, vagy akkor kezdjünk el még először megnézelődni, meg felvenni a küldetéseket. Akkor vegyük fel az összes küldet, aztán a bőrizünk. Jó. Most azzal nagy a lók, hogy itt jön Kikrisé, beszéljünk Kagával, meg keressük meg a gyógyítót. Most jelenleg ezek vannak, ugye a Kárlakos, a Vilmiat, úgyhogy... Meg a Kárlák a Kováccsal. Igen, de az majd, hogyha már felvettük Kárlakot, az mindenképp fog kelleni, csak ahhoz meg kell szereznünk az Infernal Ironokat. Ja. Amit most így pontosan nem tudok, azt tudom, hogy van egy lent az elveszett városban a Kovács műhelyben, van egy Goblin
táborban a kincses kamrában. Valahol még kell lennie, ha jól emlékszem. Nem emlékszem, hogy hol lett találva. Akt 1-ben. Mindegy. Szerintem első körben menjünk és akkor beszéljünk Kagával. Na, ők azok, akikkel általában nem jó beszélgetni, hogyha nem vagy ügyes, mert kizsebelnek, mint a retek. Metis meg a Sylphie. Úgyhogy én most velük nem fogok beszélgetni. Egyébként amúgy árulni is árulnak feltétlenül olyan jó dolgokat, egy kis apróságokat árulnak. Talán azt hiszem életpotit pont igen, úgyhogy azt majd lehet megveszünk tőlük. Nagyjából ennyi. Így első körben. Van nálam egy villám nyilvessző, amit átadok neked, jó? Jó. Én beszélek vele. Csak nem rabol ki a kis takony. Végig. Na, ugye most izél a kis gyűrűjével, ezzel próbálja Take this ring. You haven't seen népszerűsíteni az anything yet, üzletét. mister. Go on, take the ring and watch your fortune change. Dobd meg. Ja, nem sikerült. És erre használják egy inspirációt. Nem kéne. Hát ez még jól jöhet később is. Hoppá, Hard Ortin. luck, mister. But like I said, we can change that. Watch. Nem kell, köszi. Jó. Egyébként Shadowheart nem jött veled. Ja, tudom. Még emlékeztem is, amikor beszéltél, hogy adjam magamhoz. Elfelejtettem. Annyira hallgattam vágani, hogy mondasz, elfelejtettem. Let my daughter go right now! She's a thief, Ugye hellspawn. a sztori az, And you hogy will wait for Corvus' judgment. Now get back! ennek a Tiffanynek a lánya, Let me through, Rad most nem Rashem, jut or I'll eszembe rip a your neve. damn throat out! Elrabolt Arabella el akarta lopni a bálványt, a druidák bálványát, és ezért most Kaga bevitte a kis helyére, hogy megbüntesse. És hát nyilván az a tieflingeknek nem tetszik, pláne a szüleinek, úgyhogy valahogy most meg kell oldanunk azt, hogy We could have taken those guards. meg kell oldanunk most valahogy azt, hogy ugye ne halljon meg a kisjányunk. Azt hiszem, azt fel kell beszélnünk ezekkel. We need to get Arab. You heard the guards. I'd sooner trek through the 9 hells than trust that snake. Ugh! Arabella tried to steal their idol. Megpróbált ellopni. Bár igen, Druids lost their damn minds about it. They need it for their... Oh, it's all my fault. I told her I wished the wretched thing would just disappear. Oh, Betty. Now Arabella's being judged by a bunch of druids who hate us. That's not right. She was caught. Foolish child. Let them judge jó her. van, Lézer. Thank you. Na, They won't give us the time of day. Arabella egyébként I'm at the end később of egy my nagyon tether, fontos I szereplő can't take lesz, this hogyha waiting. megmentjük a tieflingeket, úgyhogy és én most próbálom is úgy She csinálni. must be terrified. Nyilván ez a Márkon is I bet mindig, she's hogy giving them hogy hell. alakulnak a dolgok, nem csak rajtam, lehet, hogy megint vagy ő, vagy én belesétálunk egy olyan dologba, amiben nem kéne. Most nem akarok rabolni. Pedig gondolkozom, hogy ellopom az idol, de hát nem menne. Még nem olyan jó a check szerintem. Carl Magrin, give her a chance. You, step back. We'll not tolerate drow in here. Nem tűrünk meg itt sötét elfeket. Keep Az back. első. Force my hand and I'll show you its claws. A moment, Giona. Girona. What? Oh, I understand. You. Apparently Át Korga fogom wants to see ugrálni you. nagyjából Go ahead. a beszédeket, mert amúgy már ugye ezeket sokszor hallottuk. Így próbálom azért egy kicsit ott tartani, hogy vagy megállítva el tudjátok olvasni esetleg, hogyha
annyira szeretnétek, vagy valami ilyesmi, de alapvetően szerintem arra vagyok kíváncsi, hogy tudom, hogy itt benyomok egy ilyen... Akik izélnek, azok nem... Jó, pedig kíváncsi, mert hogyha akik itt álltak azokra is így rá lehetne dobni, és így ott hagyják, de nem, ők nagyon benne vannak most a varázslatban. Jó, te közben beszélsz a volóval, már is nézzük. Goblins were... And the dragon they had marching in the rear, was it of the brass or silver variety? Witness mistook obvious silver dragon for brass. Last question, then you'll be quite free. Did the attackers rally to the absolute when they fell upon the Azt nem az gates? milyen állkapcsoljon a karakteremnek, geci. Chad. They Yeah, did, didn't they? Oh, curious. Oh, curious indeed. I've interrogated one, a captive in this very camp. She reports they've abandoned their god Maglabiet in favor of someone called the Absolute. Igen, itt mondják meg, hogy van a táborban egy goblin, ugye? I'm on my way to their camp as we speak. I És always ugye knew már my a studies in goblinok az Corsair abszolút could come to some követői. use. De mi jobb cuccok vannak, nem? Speak. Ezzel mindig beszélni szoktam amúgy, de Find Nettie in her room. Through the carved door, the bird knows. She needs to know. You do not. ja. Na most neccesen, de sikerült. Forgive me. More follow Korga every day. A They lényeg are az, hogy afraid, and she offers a valami- simple solution. valami sötétség van itt a Eject the dologban, refugees ugyanis and we will be Kaga az safe. új fődruida, ugyanis az előző fődruida eltűnt. Ő találta ki ezt a rituálét, amit most itt nagyon mormolnak. És hát kicsit ilyen gyanús körülmények vannak. A druid and an outsider. We can do nothing without Only Master Halsin can stop this. I pray my Igen, but tehát if a not, Halsin az, I fear for my people. aki eredetileg ugye vezette itt a druidákat, de eltűnt. Egy csapattal ment el Find our master. valahova. Most azt így hirtelen nem tudom már az okát, hogy miért. Azt hiszem de azt hiszem pont a mindflayerök meg az elmeparaziták kutatása miatt ment elő is. És hát nem tért vissza, és azóta Kaga irányítja a helyet. És Kagáról majd kiderülnek még dolgok. Azért annak ellenére, hogy ugye Honor módban játszunk, és nem hallgatunk úgy végig egyes beszélgetéseket, sőt a legtöbbet, inkább, ahogy látjátok, átnyomogatom egy ilyesmit. Azért nem spoilerezek, majd így ki fog derülni menet közben a dolog, de hát nyilván valószínűleg ha Honor módról nézel videót, akkor vagy már a simát kijátszottad, vagy csak már egyből ez érdekel, ami amúgy szintén jó, de hát nem mai, tehát már azt hiszem két éves talán a játék, most nem tudom pontosan, hogy azt hiszem 23-ban jelent meg, nem? Ha jól emlékszem, aha. Na, tehát hogy azért már rengeteg videó van fent, úgyhogy akit érdekelt a Baldur's Gate, az már biztos látta ezeket. Akit meg nem, az nem valószínű, hogy ebből a videóból fogja megtanulni, vagy megérteni, meg megtapasztalni. De azért nem spoilerezek itt ez a lényeg, hanem hogy kicsit nyilván átéljétek még egyszer ezt a kalandot. Úgyhogy nyilván ezt most így fogjuk megoldani. Annak ellenére mondom, hogy sok olyan dolog lesz, amit ugye átskippelünk.
Akkor menjünk be Kagához. How much farther can I go? Beszéljünk vele, aztán akkor onnan is felveszik a küldetést. Szanya, mehetünk föl. Meg akkor Alfirához. Szóval Alfira. Igen, elmegyünk Mindig elfelejtem. Mindig el. a zenész. Zenész. Ja. Please. I'm sorry. This is madness, Say. Korga. She's just a... A what, Wrath? A thief? A poison? A threat? I will imprison the devil. And I will cast out every stranger. Hát ő Arabella, ugye akit említettem, a Tiflin kislány, aki ugye el akarta lopni a bálványt. És itt van Kaga, a számomra az egyik legutáltabb karakter egyébként, hát így az Akt 1-ben legalábbis. Hát Nem pont tudom. az ilyenekért, hogy amit csinált, amit most is csinált. De nem tudom, hogyha Evil Partival játszanék, akkor talán még azt mondom, hogy megértem valahol. Ugye volt már a példa, de vannak olyan dolgok, amik ellenszenvessé teszik a karakterét így minden esetre. Én elfogadnám követőnek. Fekete. Hát ha Evil Partit csinálnék, akkor valószínűleg én is, igen. De Miért? így nem. Ha úgy nézzük, megváltja magát, nem? Vagyis hát megválthatja magát. Hát De mit de tudom. jó, meg mondhatjuk azt, hogy csak a népe védelme, de akkor is, amiket csinál, meg ilyesmi, ja, végül is igen, igazad van talán. Mindegy is amúgy. She eats our food, drinks our water, Most. then steals our most holy idol in thanks. Pont nyomni akartam, Wrath, melyik lock döntés, her up. ezért ezt tovább. She remains here until the rite is complete. And keep still, devil. Tila is restless. Na igen, most kéne Come, meggyőzni Korga. valahogy, We took back the idol. Surely... Do it. vagy ne. A meggyőzésünk az elég jó szokott lenni. Hát neked Meg- biztos mondod az egyes karizmát. Ember. Háttérben ez az állkapossal nagyon kemény kaja. Nagyon durva, be vagyok The feszülve, tiefling érted? remains until the rite is complete. The snake's hiss of approval reveals its intentions. Should the child struggle, it is poised to strike. Talán még van esélyünk. Még egyszer megpróbáljuk. Most szituációs előnyünk van, úgyhogy talán most így fokkal könnyebb. És megvan. Megijedtem egy pillanatra. Hát neked jól meggyőzésed, szóval nem kell annyira fél. Jó, még nehezek a Yes. csekkek, az tény, de... She Igen, is de az more első az valuable nem out there sikerült. than in here. Sif, Tila, to me. Ezt mondjuk adom, hogy ezt Out, mondja. thief. My grace has its limits. It hurts. Na, most fájdult Thank a you, Korga. kezecskéje. Master Halsin... Halsin isn't here. Keep his name off your tongue, lest Tila Ugye, ahogy pierce it. említettem, Halsin ugye az eredetileg a druidáknak a vezetője, tehát ő a fő druida. Csak hát mivel eltűnt, ezért Kaga vette át az irányítást, ugye ezt már előbb említettem. De hogy ő Kaga nyilvánvalóan nem akarja valószínűleg, hogy You're wondering visszatérjen, why I was ezért in is pain before. viselkedik így. Let's just... És ja, ezért is egy alapvetően érdekes, meg hát még történnek majd dolgok vele. Belehallgatunk. Quite a lot, if I'm being honest. But it always passes quickly, so I can... Positive. You can trust me on that. Must we? Elkezdjünk egy No harm in a little legjobb mystery, don't you pillanat think? arra.
I should hope not. Have you ever heard the people who want to talk about themselves? Sweet of you, but don't worry. I'm sure you'll get to know me just fine by traveling together. No need for interrogations just yet. Thank Nagyon you. imádom Shadow Earth-et amúgy. I'm tehát, sure hogy we'll get along ez a perfectly well. beképzelt picsa alapvetően, de mégis ilyen kettőség van benne, nagyon jó karakter. Forest rose with claw and tooth to tear the darkness from its roots. Beast. Nem tudom, mi volt Go ez a on. check, de most mi beszélünk Say it. Agával. You think I'm a monster? Csak körülnéztem. Azt hiszed, hogy szülni. Yes, you would say so. I know your kind. You see, a viper bears her fangs defending her brood. I call her mother. You call her monster. No matter. I took back the idol of Sylvanus, and the right is resumed. We will see, and mine perish if you showed great mettle at the gate. The mettle of us. I want you to provide your service. They're to be gone before final prayer. The viper must strike. You will do more than speak. This tale ends but one way. With the Outlander rot cleansed, and the grove forever shrouded. Na igen, itt fel tudok hozni egy jó pár másik példát, hogy végződhet még ez a történet. Egy korábbi játszásunkban például meghalt az összes tiefling, mert elrontottuk, finoman szólva. Vagy éppen 1000 másik féleképpen is lehet, jó, annyi talán nem, de nem, nincs igazad, úgyhogy most ezt így oda kellett mondanom, igen. No, menjünk akkor a... Itt van ez a fonott láda, és ez nem pirosan mutatja. Szerinted megízelnek, hogyha megnézem a tartalmát? Most én megtaláltam itt kagaládáját elrejtve. Anything of use? Hát azt próbáld meg kiízelni. Már meg van, kilúdoltam. Fölnyitottam Nem. minden. Nem lett belőle baj, direkt megnéztem. A legkomolyabb tolvaj. A legkomolyabb tolvaj. I have something to ask. Na beszéljünk Nettivel, I a see you. gyógyítóval. Just give me a moment. This medicatrix. There. It's up to her now. Life or death. Now, what was it you needed? You found her, but I still don't know what she can do for you. Come here. You seem healthy enough. A bit tired round the... A tadpole. Come. Follow me. We need to be quick. This way. Úristen, is mennyi loot van, ember. Majd. Most egyelőre még itt Most nem elutolgasz lát. ki mindent. Most nem lát senki, hogyha lemész. Nem? Még lehet így. Az vagy lehet így. This one had the same problem as you. Attacked us in the woods together with some goblins. Tadpole crawled out of his head soon after. Seems so. There's something in that vessel. Take a closer look. It's why he joined the adventurers on their expedition. I pity you got me instead of him. He understands these things. You don't have to be here for this. All right. Let's see what we can do. Most így látszatok, azért így skippelgettem dolgokat. Nagyjából összefoglalva ugye most gyógymódot próbálunk keresni a parazitára, és akkor ők már találkoztak ezzel, főképp Helsin, ezért is ment el. Még többet tudni erről a dologról. Of course. Now, tell me what's been happening. Any symptoms? Strange events? Protected from on high? Sounds like the Drow. Master Halsin said he was tougher than he had any right to be. How'd you pick up the parasite?
Halsin was desperate to find where all this was happening. Hát mondjuk neki az igazat, mert tudom, mi történik, hogyha nem. A mind flayer ship? But look, but you seem like a good soul. This is a vial of wyvern poison. Megzárta meg az Swear ajtót, to azt me, nézem. you'll swallow it if you feel any symptoms. The thorn? Coated in a fatal toxin. I don't have a cure. I'm sorry for misleading. Now, do I have your word or not? I hope it doesn't come to that. You know, I've spent my life treating folk, and never... Master Halsin and I were tracking them, studying them. Because you should all be changing. There should be a small army of mind flayers out there. But you're not. Weird powers aside, the thing in your skull, though, it's one of their worms for sure. But this one gives you powers. Telepathic, not yet, anyhow. Még nem. Jó. Tehát, hogy ami a fejünkben van, az telepatikus képességeket tud nekünk adni, és nem változtunk át. Ugye ez nyilván nem feltétlenül a parazita miatt van. Could be. Whatever he found there, he didn't make it back. Igen, most mondja el, hogy elindult a paraziták meg az ilyenek miatt a kutatásra. Ennyi igazából. Tehát, hogy azért is nyomom át, mert mondom, én már nagyon sokszor láttam, de azért így próbálom összefoglalni nagyjából nektek, hogy mi a helyzet. The thing is, I've sent birds to find him, but the place is rotten with goblins. You, though, you're one of them. Technically speaking, I mean. If you can find Halsin and get him out of there, we can discover what he learned. And perhaps he... Thank you. I wish I could tell you more. But only those adventurers... All I can say for sure is they all went to the old temple of Selûne. Good luck out there. And if things start to go bad, remember the vial. Jó. Tehát így most megkaptuk a kis Wyvern mérgünket egyébként. Talán gyógymódot, naplófrissítés, ugye. A Wyvern mérget akkor megkaptuk, és akkor most jön az, hogy beszélnünk kell Zevlorral, hogy mi a helyzet. Ő is megadja a kis küldetést, hogy mi a helyzet. Úgyhogy szerintem mi ki is megyünk. Te mit csinálsz most? Lootolok. Mindent el. Beszélünk még Rattal is, mert ő is ad küldetést. You did well to speak up for the girl. That snake is fickle. A tragedy prevented. Well seen. Well spotted. We've let a snake replace our leader. Hát igen. Master Halsin. Perhaps goblin caught, perhaps dead. More will die if the rite is finished. So many more. Would you? I would give anything to see Halsin return home. Sylvanus' blessing upon you. Halsin is an elf with the presence of a bear. You won't mistake the first druid for anyone else. Hát igen. Ez ami alapvetően nem teljesen igaz, mert már sikerült összetéveszteni. De ja. Farkas koma. No, menjünk ki, beszéljünk Zevlorra. Mert ugye, ahogy mondtam, ő is ott küldi. Utána pedig akkor... most beszélünk a szüleivel a Arabellának. Yes, I'm quite aware. Valahogy kell lenniük, igen, itt vannak. You nearly died. Ezzel lezárjuk úgymond ezt a küldetést. You ever scare me like that again, and... Mom... Our little Hellion told us what happened. Thank you. Don't know what we... Likewise. Thank you. No. Our
Kaptunk egy medált. Igazából nekem ez a képesség megvan, úgyhogy alapvetően erre a medálra nekem nincs szükségem, de hogyha te gondolod, akkor erre felveheted, ha most egyelőre nincs jobb medálod. Most azon gondolkodtam, hogy lehet, hogy érdemes lenne beszélgetni Matisszal, és hagyni, hogy kiraboljanak. Ugyanis ugye akkor le tudnánk menni. És hát a kis Tiflin lánnyal, aki a gyerekeknek a főnöke, a Tiflin gyerekeknek, azzal is jó lenne beszélgetni. Talán. Úgyhogy megnézzük. Hey there! You want to buy one of my lucky rings? Bargain magic at good prices. I knew it. Hang on. That's what I got. Én most sok értékes dolgot elloptam itt lenn. Megyek itt, bajba kerülök. Van nála supplies, világos kék festék, van sáros vörös festék, kék festék, meg lila. Ezt a két világos kéket ellopom. You bought something. Most everybody says it looks like junk and moves on. Anyway, see you. You realize your bag feels light. Igen, hát you were just robbed. Most fogsz lejutni. Most raboltak ki még hozzá a... Nagyon jó. A izépa lopták el. Hey, you're back. Here to buy some stuff? Me? You know who you should talk to? Her office is through the crack in the wall over there, if you can fit. You bet. Good luck, pal. Most valahogy fel kéne fedeznünk magát a kis lejáratot is. Ja, de nem tudjuk, mert nincs itt a kölyök. Aha. Neked nincsen semmi átváltozó képességed, ugye? De azt hiszem izén van, hogy tudod, ilyen illúzióval alapot váltak elvileg. Már azzal át tudnál változni, és le tudnám menni akkor itt a loopba. Hogy kereskedek vele, kirabolnak? Most engem is kirabolt. Igen, azért mondom, hogy valahogy le kéne jutni. Ha lejutottál, akkor talán ott a létrán itt fel tudsz jönni, hogy ez már látható legyen ez a... Ember. Csak hát ott meg nem fér át bárki. Remélem, hogy a én holmimat is visszaadja. Mert megrövidítettek a tábori ellátmányommal, ami... Sőt, még a nyaklánzat is elloptál. Ja nem, azt felvetted, jó. Akkor nem szóltam. Szóval megrövidítettek a tábori ellátmányommal, ami amúgy... nem a legjobb dolog. Na Mizu? Ja, már meg is találtad, ha jól látom, bocs, nem néztem. Jó, akkor most le tudunk menni, és tudok beszélni a Mollival. Indolence breeds madness. Lézerrel visszamegyünk, mert általában, hogyha vele jövök, valamiért mindig vele kezd el beszélni a Moll. És ez nem éppen a legjobb nekünk most. Nem tudom, mit kapott el, de szerező. Itt a Domi. At the ready. Kis Domika. Van Zaki. Hol a Moll? I want to have a word.
Well, look who's come. My kids say you've been busy since... And I hear... a few things... Maybe we can do something about them. Anyway, you want to talk? Talk. We're saving up for a better height. Why? You planning on telling me stealing is... Didn't need your permission. But fine. Sure. Here you go. Won't happen again. And to make sure none of the kids on the job outside mess with you, show them this. Megpróbáljuk, bár nem vagyunk tudni itt. Nem sikerült. You got it. Now, we done here or what? Nézzük, te miket árulsz. Éberség. Amúgy ez jó. Mennyivel adott? 63 pénzbe. Talán... Hát mondjuk nincs már nagyon pénz, úgyhogy most egyelőre nem. Anything else? Nem, köszönöm. Nem akarom ellopni a bálványt, úgyhogy egyelőre azt hagyom. Mert ugye ő adja azt a küldetést, hogy lopjuk el neki a bálványt. Ő valószínűleg Arabella is ezért akarta egyébként ellopni. De nem akarok most még összetűzésbe keveredni a druidákkal. Úgyhogy most nem lopjuk el, majd talán később. Well, it's been a pleasure. Ezt tudom a kérdésünket. Köszönöm. Mit loptak el tőle? Tőlem a tábori életmányzsákot, ami megvan. Nem tudom. Van itt egy fémkesztyű. Lehet ez. Akkor lehet azt, ja, volt nálam azt mondja. Akkor ennyi. Te tudsz nagyot ugrani? Mi számít nagy ugrásnak? Nem tudom, itt a túloldalát nem bírok. Majd valószínűleg te sem fogsz tudni, mert azt hozzá lézelt. Jó, lehozom a lézert. A lazert. Lézer. No. Mekkora az a nagy? Hát oda. Nem tudom mi van ott, de... Ott is egy láda, kell elő. Nem tudok odáig átugrani. Let's get going. Hagyjanak, innen se. Eager for battle. Talán ezzel, várjál. Ezzel már igen. A nagy ugrás. Igazából csak pénzművény volt benne. El lehet adni. De igen, azt akartam mondani, az is jó ronda semmi. Is that blood? No, never mind. What to do? I'll give it a shot. Jó, jelentsünk akkor Zevlornak gondolom. Ja, pont ezt mondom, tudom, hogy beszélgetsz, de akkor ezért nem most csináljuk az Alfira, hogy ilyenek van. Nekem visszamászkálni a druidok. De megcsináljuk most is igazából. Árpiákat nem tudom egy most, de... Na, most már így megvan ez a kézzel, úgyhogy most már elvileg a team tagja lettem a kis tolvaj banda gyereknek. Gyerek tolvaj van. Úgy értem. Itt felmegyünk, de amúgy lifttel megyünk fel, nem? Aha, még a izé az itt van, ő közelebb van a film. Jó. Akkor először oda megyünk.
A hárpiákat azt nem tudom, hogy mik szólnak azok, azt nem tudom, most akarod, de... Hát nem tudom, hogy vagyunk elég erősek a hárpiákhoz. Azt szerintem, mivel kevés varázslatunk, így nem biztos. Igen, ez a probléma. Silence meg ilyenekkel, még hát van silence-em a shadowban. Na beszéljünk Alfirában. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will change. No. More like butchering. Don't know why I bother. No, I'm moments away from a grisly death at the hands of this bloody song. I can't... Nothing fits, you know? It can't hurt. I have an extra lute, if you want. My teacher, Lihala. She loved dancing. Had 2 left feet, mind. I remember waking up one night on the road and seeing her. Thinking of it now, my heart hurts. Wait. Words of mine will turn to ash. That's perfect. That it's okay. That I'll be okay. And thank you for everything. Moon, moon reminds me of your grace. All the love I can't repay. Egyébként, Wait. hogy... De ezt végig fogjuk hallgatni. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will turn to ash when you call the last light down. Moon reminds me of your grace. All the love I can't repay. Rest and know that I will pray. Farewell, my dear old friend. Moon, sun, oh, remind me of your grace. Faith, care, all the love I can't repay. Moon, sun, oh, remind me of your grace. Faith, care, all the love I can't repay. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Words of mine will turn to ash when you call the last light down. Moon reminds me of your grace. All the love I can't repay. Rest and know that I will pray. Farewell, my dear old friend. Dance upon the stars tonight. Smile and pain will fade away. Sorry. Hát igen, ez még mindig nagyon gyönyörű.
És nagyon szeretem ugye azt a dalt. Meg amúgy Alfira karaktere is egyébként egy tök kis kedves bárdocska. Amit mondom, kb. Az egyik legjobb dala a játékban ez. Sok jó dala van. Tehát így ami később is rá? Nem tudom, nem emlékszem már pontosan, mert ha jól emlékszem nálunk a legtöbb esetben valamiért. Vagy azért, mert hát ugye Dark Urge, vagy valami más esetben. Vagy meghalt, vagy eltűnt, vagy nem tudom. Azt hiszem az elsőnél nem, de már nem emlékszem rá. Az a baj. De... Hát remélem még lesz amúgy. Thanks. That's the first time I've played since Lihala died. My teacher. She was playing her lute. We didn't hear the gnolls coming. There was so much blood. I can still smell it. She'd yell at me for that clunky verse and make me play till my fingers were raw. And that's exactly what I'm going to do. Finish the Weeping Dawn. For her. I've a long way to go. But thank you. I needed this. Szüksége volt erre. Igen. Hát igen, ez eszméletlenül gyönyörű. Egyébként megint elfelejtettem a nevét. Alfira, bocsánat. Alfirának a dala, tehát amit például most is énekel, meg amúgy ugye végignéztünk, ez a gyönyörű dal. Ez megtalálható magyar nyelven is, ezt lefordította a Magyarítás portál. YouTube-on keressetek rá, lehet be is linkelem majd ide a YouTube linket. Szerintem gyönyörű, tehát hogy magyarul is eszméletlen gyönyörű lett. Ugye ők felelnek a magyarításért. Alapvetően jó munkát végeztek. Ha jól tudom, majd később, nem tudom pontosan, hogy mikor, de benne lesz a magyarításban a Alfira dala magyarul. Más, így a Baldur's Gate-en belül azt hiszem nem lesz lefordítva. Ebben nem vagyok biztos, úgyhogy nyilván erre ez csak ilyen kis megjegyzésképp fűztem hozzá, viszont eszméletlen gyönyörű magyarul is. Rendes, kiráztad ide, hogy hallgatom, miközben már itt is dúdolja. Amit is pont említeni akartam, mert emlékszem, hogy nekem például te mondtad, én ezt nem is tudtam. Igen, mert ugye sokan vannak, akik nem játsszák magyar felirattal, mert nyilván perfektek angolban. Én annyira nem vagyok, úgyhogy én jobban szeretem magyarul játszani, de ez az én egyéni ízem. Amúgy is valahogy én általában mindent jobban szeretek, ha nem is kompletten, de legalább egy kis magyar felirattal. És ugye emiatt én ugye utána szoktam járni így a magyar fordításoknak, hogy hol tartanak, és akkor ott láttam a Magyarítás portál által, hogy ugye készül a magyar dal ebből. És ahogy mondtam, szerintem az is eszméletlen jól hangzik egyébként. Ugye a kalappal előttük. The squirrel lunges at your foot and bites it. You follow the squirrel's gaze to a pair of clumsy, ugly feet. Your own, on her territory. Looking around, her territory extends from one end of the grove to another. Most elgondolkodtam amúgy, de nem vagyok szemétlen. Kirabolni kirabolnám, de... Mókus azért
Kirabolni elég érdekes. Hát igen, épp ezért mondom, She hogy studies you for a nehéz moment lenne before amúgy. twitching her ears after a final squeak of warning. Break. Kaptál egy hínafület tőle. Milyen aranyos, látod? Valóban. A Riccola. On the move. Azt hittem meg lesz egy körben, de nem. Nem. Mondjuk tök jó, hogy a két idézőlesen dankosabb karakter közül inkább rám csapott. I've got a long road ahead. Neked volt a legkevesebb You have good timing. Never been much of a fighter, so wrestling a bugbear. But you're not here for heroics, are you? Avernus's stench. Let me guess. Your devil mistress sent you to get her soul coin back. Too bad. I earned it, fair and square. Bogárra. Tényleg? Bogármedve? Nem, csak simán bogár. Vagyis hát itt azt írta, hogy egy bogarat. Nem is jártunk Avernuson? Tehát ezt sose értettem. Ez valami, amiről nem tudok? Vagy lehet, hogy a maga az Lady-t hajó miatt? Azt hittem, igen, azt akartam mondani, mivel hogy drog vagy. Bogármedve egyébként, bogármedve, igen. Ja, akkor bogármedve. You almost seem honest. Care to explain why you reek of the hells? Ó, itt hát van, tényleg, igen. Most voltunk az elején. Hát ott harcoltunk. Igen. Well, that's quite the story. And I thought I was doomed. Now I feel sorry for you. Nem kértem. Here, take this. It's worth a fortune. But a fortune's not worth much if you're dead. Consider it payment for saving my life. A soul coin, true to its name, holds a mortal soul inside. It serves in the Nine Hells as very valuable currency. Igen, erre sose jöttünk, tehát mondja, hogy oké, nagyon, de hogy ezzel úgy nem sose fizettünk a pokolban. Hát azért, mert amúgy a pokonyt izére használod azt, nem? Kárláknak adod oda, és akkor ez még jobban boostolja a Igen, Kárláknak a izé, de hogy ez ugye ő kiborítja, hogyha használnia kell, mert ugye ártatlan lelkek vannak úgymond az élmében. De elméletileg jó pénzért el lehet adni cserében. Valami ilyen. Hát ja, 300-at ér. Összesen most a 3 darab, ami nálam van. Never wanted the easy path. Az annyira nem sok amúgy. Hát nem, de így most ahhoz képest az elején instant 300 arany az azért nem rossz. De tényleg nem a legtöbb. Ez való igaz. No, tehát akkor a Smaragd-ligetben még Zevlorral kell beszélnünk, meg ugye Zoruttal a izé miatt. Netti az megvan, Githyanki Krisét, mentsük meg a menekült. A börtönben itt fog. Igen.
Jó, elmegyek, beszélek Zevlor Pajtival. Mondjuk akkor az elrepeli. Megbeszélem vele ugye, hogy hát... Maga nem éppen a... Nem éppen volt velünk túl kedves. A kulcsát Zevlornak azt most loptad el, vagy egy másik játékunkban? Ez most volt. Mert hogyha gondolod, nem tudom, hogy melyik ládáját nyitja egyébként. Vagy mit nyit az a kulcs. Megnézhetjük, sokan vannak bennem. Ketten Azért vannak, de megpróbáltam azt, hogy oda dobok gyors egy illúzió varázslatot valahova, addig te meg gyors kinyitod, és kiszeded a cuccot. Megpróbálhatjuk. Aztán kimenekülök, mert nehogy bádoljanak már. Te meg vagy meggyőzöd, nem? I heard what happened. If the druids are this far gone, then it's not just... So we can risk violence here, or face it for certain on the road. Quite the choice, isn't it? Úsa, nagyon véd ezt a ládát, ott áll mellettem. You saw what they were willing to do to a child. It's Korga's influence. Without her twisting things, I believe the druids might. It's good of you to offer, but there's a whole army. We'd need an army of our own to escort us safely to Baldur's Gate. And while there may be a way, though, goblins are ill. Somebody must be leading them, bringing discipline to their ranks. It's no small thing to ask, but I've seen you fight. You're equal to the task. Everyone in this camp depends on it. We'll be ready to leave as soon as you give word. Jó, megpróbáljuk. Ez nem mutatja az inventory. Na, az inventoryval foglalkozz, amikor most raktam le az illúziót. Mennyi idő? Már meg is szakadt. Mondtam, hogy gyorsan kell cselekedni. Néztem, hogy a crossbow-t ellopja meg. Na, gyorsan. Esetlenül csak nyissan. Várjál. Tudom, csak az is ettek. Féle. Jó, vagy... Being arrested for theft. If you have a defense, make it now. Azért osontam. Megpróbálom. Nem tudom, te mire vagy jó. Mondanám, hogy hozzá... Elhozták egy charmizét. Meggyőzöm így. De hát nem biztos, hogy... Hát nem. Ember. Usually, this is the point where the guard leaves you alone. But not today. Istenem. El tudsz menni a börtönbe. Jó, akkor börtönbe még. De akkor elvette a cuccot, nem? Igen, de majd ezt ki tudod lootolni. Ott lesz mellette a láda. Igen, de amit elloptam, azt nem fogom. Ja. Breathe quiet. De szerintem az is ott lesz cuccok között. Should mind my step. Seems simple enough. Elméletileg most tudsz tőlem... Ja, nincs izém. Lockpickem. Hogy menjek? Vannak még ketten. Ja, jó. De nálad van lockpick? Hát cuccaim már volt, ja. Mindjárt megnézzük akkor, hogy mit tudok tenni ez ügy érdekében. Megkeresem a börtön. És elküldjük őket. Ő felrobban. You ain't gonna shoot me. Your hands are... Put it down. That's the point. She didn't kill your brother, Arka. You're better than this. Shoot before you lose your nerve, Tiefling. If you ever had it to begin with. I'm not afraid. Chosen by the Absolute, I am.
I'm blessed. Oh, I'll bless you, all right. Here it comes, you little beast. Igen, ez is egy megoldás. Itt vannak. Mi volt a izébe amúgy? Ládába? Elmentek már? Aha. Még hogy jötték így? Én meg direkt állottam neked a lockpicket. De körbe másztam. Ezt is kéne lockpick, mondjuk felesleges, mert úgy sincs nála semmi, és már meghalt oda bent, úgyhogy... Mire? Izén keresztül lehet lootolni, nem? Talán nincs rá semmi. Lehetett. No. Akkor meg vagyunk a zevlóros dologgal. És mutatja az összes kereskedőt itt a térképen. Ethel néni, Demon, ugye a Matiszt meg a Vorút. Szerintem az, milyen Shadow az ott van. Lehet, igen. Ja nem, alapban mutatja az összeset, nem? Lehet, igen. Itt még Zoruval kell beszélgetnünk. By Mordai's eyes, my friend's blood. Ki megyek meg izé? Is this monster with you? You dare interrupt? Has the tadpole ravaged your senses? Chucky. Fine. Yeah. On the road to Baldur's Gate, near the mountain pass. Saw it, and I just... The map. Show me. And again. Swing and swing and... Just keep that thing. Be wary of false promises. The missing druid, Halsin, was it? Mm-hmm. Is that everything? I think that's everything. Akkor ezt is letudtuk, akkor én most lejövök ide. Egyébként itt van Kál, a Roland, itt van a Roland. A mage. You! Fancy a best to fill your belly now, while we still can. Look, the only... If a gnoll catches your scent, you'll need every bit of strength. Ethel néni! If it isn't the top. It's a rare day. There isn't a bit of colour in those cheeks. Auntie Ethel will sort you out. I've lotions and potions galore. Ah, yes. But will your magic cure your ills or turn you blue? Ha! We're two peas in a pod, sweetie. What's a lot? But your magic, and I say this with love, is falling a little short, right? Something is wrong. Auntie Ethel can always... Oh, stop! Even on a good day, half the camp, I'm tempted to smack them all on the backside and tell them to... Not that they'd listen to little old me. Anyway, do you need anything? Hey, bother. Igen, itt vannak nála a cuccok, de... van nála nagyon menő gyógyital, azt hiszük is. Az mindig jól jön. Úgyhogy azt már vettem is, vettem. Take care now, sweetie.
speakelni. Jó. Damon. Van valami hasznos nála, amit én Thanks for fighting off those guys. My selection's pretty slim. I had to leave most of my equipment in Elturel. Maradok egy most költeni. Nem igazán van amúgy, úgyhogy... Csak ebben ezt a két kacatot, amit van nálam. És ennyi igazából. Jó. Meg amit akartam, az a... Már megvettem ezt a festéket, az az, hogy a ruhámat befestem. Mindjárt jobban néz ki, nem? Srácok? Szerintem is. Bár amúgy hamar le lesz cserélve, úgyhogy igazából ez most egy kicsit ilyen átmeneti szépség. Cucc. Mi az, amit nem találtam még? Ásót, bassz meg! Senkinél nincs? Elavul. Láttam, megyek a törpét megnézem. Igazság szerint, tehát akkor így most felvettünk minden küldetést a táborban, vagyis hát a Smaragd-ligetben, és egy csomó dolgot úgymond kiderítettünk, meg nem is, tehát egy csomó infónk van most, amiket ugye ki kell majd szép lassan derítenünk. Ezt is fogjuk tenni, szépen lassan végigmegyünk majd minden egyes küldetésem, hogy legyen sok-sok XP-nk. Hogyan? Még elég alacsony, ja, még alacsony. A célunk az, hogy még mielőtt elhagyjuk az Akt 1-et, tehát az Underdark-kal meg a Githyanki Krisével együtt szeretnénk majd elérni azt, hogy egy 6-os, 7-es szint, a 7-es lenne a legjobb, de abban nem vagyok biztos, hogy menne. A 6-os az már volt, hogy ment, úgyhogy sőt, ez már a Krisében is ment, és akkor utána még nem voltunk az Underdarkban, de mindegy. De itt legalább egy 4-es, 5-ös szintig el kéne jutnunk itt ezen a részen, és akkor utána a Krisében még megszerezni azt a plusz egy szintet, ami lesz. Úgyhogy próbálunk mindent feltérképezni, amit csak tudunk. Aztán majd meglátjuk, hogy fog ez alakulni. A goblinokat nem öljük meg ott lent? Hol lent? Ott a kiárat, tudod, ami a izénél van. A börtönben. Ja, de mindjárt visszamegyek. Nagy küldetésbe vagyok. Lapátot keresel, gondolom. Már megvan. Ja, akkor... Én mondtam, hogy visszajövök kirúgolni, ja. Igen, megvoltam. No, hát ez a rész most ennyi volt igazság szerint. Ez a kis rövidebb részecske. Ugye a Smaragd-ligeten belül tevékenykedtünk, beszélgettünk, küldetéseket vettünk fel, és próbáltuk kideríteni, hogy mi történhet, meg egy kicsit helyrepofozni itt a dolgokat, de hát nyilván nem annyira sikerültek még egyelőre ezek. Érezhető az ellentét, a droidák,
főképp Kaga és az ő követői, valamint a tiflingek között. Ezt próbáljuk majd valahogy megoldani a következő részekben. Ugye nyilván most, ahogy mondtam, ez a rész ez erről szólt, így a Smaragligetről, meg amiket itt tevékenykedtünk. A következő részben valószínűleg akkor ki fogunk már menni Smaragligetből átmenetileg, mert majd nyilván vissza kell majd még térnünk párszor eladni, meg a küldetéseket leadni, stb. De a következő részben valószínűleg ott fogunk kiukadni, hogy megpróbálom megszerezni minél hamarabb Karlachot, mert ahogy mondtam, nekem az egyik kedvenc karakterem Shadowheart mellett, és mivel én most nem tankos lettem, ezért kell egy tank a csapatba, és hát ha bár itt van Lézelnek, mint harcos, őszinte leszek, én nem vagyok egy túl nagy rajongója Lézelnek. Egyébként nincs semmi bajom a karakterével, tehát alapvetően szeretem. A Márknak ő a kedvence, de többségében én inkább Karlachot szeretem vinni, hogyha úgy alakul, hogy kell egy tank, és egyikünk sem az. Úgyhogy ez most is így fog kinézni, ugye egy barbár tank. Neki fogom átadni majd a tüzes kardot is valószínűleg, ami ugye egy kétkezes örökláncpenge. Egy ideig az egy tök jó alapfegyver, mert amúgy plusz ugye tűzsebzést is ad, és így 6-tól 9-es sebzése. Talán amit a Tyr paladinoktól lehet elvenni kardot, az egy fokkal jobb. Úgyhogy lehet, hogy amint megszerezzük Karlachot, ugye egyből átadom neki a fegyvert, és küldjük valószínűleg a paladinokat, akik ugye vadásznak rá. Talán akkor azt a fegyvert már meg is kapja. Hát nyilván ugye barbár, próbálom majd kétkezet, tehát hogy valószínűleg mindig kétkezeseket fog használni. Nem mindig nagy csatabárdot. Ezek a kétkezes kardok is igen jól tudnak szolgálni, még egy barbárnak is. Úgyhogy én úgy gondolom, nagyjából ennyi, amit így össze akartam foglalni a következő résszel kapcsolatban, következő részekkel, hát meg nyilván ugye majd a Goblin táborba is el fogunk látogatni, ugye megkeresni Halsey, meg hát úgy nyilván feltétképp mindent megcsinálunk, amit csak tudunk, meg amit csak lehet az Akt 1-nek ezen az első pályáján. Nem tudom, tehát a Smaragliget, én mindig is így hívtam ezt a pályát, mert hát ugye oké, hogy a Smaragliget az csak ez a része igazából, meg ugye itt a Smaragliget környéke, és a többi az már nem az, de hát ezzel a legkönnyebben besorolható. Úgyhogy így van, a tényleges Smaragligetes részünk akkor ez ennyi lett volna. Mindenkivel, akivel kellett, beszéltünk. Még lehet a következő részben itt egy kicsit sétálgatunk és beszélgetünk egy-két alakkal, akik ilyen esetleg mellékes dolgokat tudnak csinálni. Most pontosan nem emlékszem, hogy még kik lehetnek ilyenek, de ha jól tudom, minden főbb ilyen, tehát egy mellékküldetést már felvettünk. De az biztos, hogy ki fogunk menni, tehát lehet most ez egy kicsit unalmas volt, mert nem volt akció, de hát nem csak erről szól az játék, meg ahogy mondtam, inkább próbálom majd legtöbbször kibeszélni magunkat, hogyha van rá mód. Úgyhogy igen, ez lesz most akkor a vége ennek a résznek, köszönöm szépen, hogy velünk tartottatok, és várlak titeket a következő epizódban. Ha tetszett, akkor dobjatok egy lájkot, valamint iratkozzatok fel a csatornára, hogy ne maradjatok le a többi részről, ha érdekel, és esetleg nyomjátok meg a kis csengőt is, hogy szintén csak kapjatok értesítést, amikor kikerül az új rész. Igazából ennyi lett volna akkor. Köszönöm szépen, legyetek jók, sziasztok! Csillagokkal táncot lejtsd, bánatom mosoly űzi át. Fényed végül, ha elnyégsz, ajkam többé dal nem lehet. Kedvesség, amit hold idéz, meghálálni már nem fogom. Jó barát, mert még veled, tudd, hogy érted, fohászkodom.
enthusiasm.